Rétvaldi Sándor iskolalapító mester, egy rendkívül tehetséges tanárszemélyiség, közösségszervező, szenvedélyes alkotóművész, munkácsi-díjas, érdemes művész. Az oktatási tevékenysége és az iskolateremtő tevékenysége a Pécsi Tudományegyetem számára különösen fontos. A Szivárvány Gyermekházba tanított, szakköröket vezetett, aztán utána közvetlenül a főiskola elvégeztével a Pécsi Művészeti Szakközépiskolába került, aminek tanára lett, majd pedig igazgatója lett, aztán utána nem sokkal később a Janus Pannonius Tudományegyetem Bölcsésztudományi Karának a tanárképző szakán rajztanszéket vezetett, illetve ebből a rajztanszékből alapította meg később több kollégájával együtt a művészeti kart, doktoriskolát vezetett, tehát a tanítás az ő életében egy nagyon-nagyon fontos esemény volt, ezt szívvel, lélekkel csinálta, és egy nagyon tehetséges tanár volt. Azon ritka személyiségek egyike, aki a tanítványaiban nem saját magát szeretné megvalósítani, hanem ahhoz segíti hozzá a hallgatókat, ami ténylegesen bennük van. A másik fontos dolog, amit talán meg lehetne említeni vele kapcsolatban, az Rideg Gábor művészettörténész 1983-ban megkérdezte tőle, hogy mit tart élete főművének. Hát akkor ugye még abszolút eredeteiben lévő művészként ő 3 dolgot jelölt meg válaszként. Az egyik a viaszfeszejtéses bronzdöntés újrahonosítását Magyarországon, másik a Havihegyi korpusznak a megalkotását, és harmadikként pedig a Pannonia dicséret, azaz a Janus sorozatot említette. Talán egy pár szót ezekről ejtenék. Az első ugye a viaszfeszejtéses bronzdöntés meghonosítása. Ő 1980-ban római ösztöndíjasként Amerigo Tot meghívására Francesco Bruni műhelyébe látogatott, ahol ezt a technikát, ezt a nem egyszerű technikát megtanulta, illetve Bruni mester utána a pécsi Újvári öntödében Újvári Antal és Újvári Antalné segítségével el is kezdték fölépíteni ezt az öntödét, ami utána egyre fényesebb karriert futott be. Pécs szobrainak a túlnyomó többsége ebbe az öntödébe készült, illetve hát a mester alkotásai is javarészt itt lettek öntve. A másik fontos pont, ahogy említettem, az a Havihegyi korpusz volt, ami nagyon érdekes, hiszen ezt fiatal korában készítette, 28 éves volt mindössze, ez egyik fiatalkori főműve. Ez egy megdöbbentő alkotás, ugyanis a Krisztust a halál pillanatában ábrázolja, hogy görcsbe rándult végtagokkal lebeg a beton kereszt előtt. Nagyon magabiztos és nagyon érett plastikai gondolkodást mutat. A harmadik az a Janus sorozat, azaz a Pannonia dicsérete sorozat, ahol is Rétvaldi Sándor egy újfajta plastikai kifejezésmóddal kísérletezett, ahol a táj és az ember kapcsolatát kereste, kis tájszobrokat készített, amik a korszak hivatalos művészetén belül akkor nagyon forradalminak és úttörőnek számítottak. Mindenképpen nagy feltűnést keltettek ezek a munkák. Ő Rideg Gábor kérdésére 83-ban válaszolva megadta ezeket a kereteket, viszont ugye az életműhez folytatódott, most pont a kapu előtt állunk, a Pécsi Székesegyház kapuja előtt, amit 2000-ben állítottak föl, ami úgy gondolom, hogy szintén egy korszakos jelentőségű alkotása volt, és rendkívüli magazbiztossággal oldotta meg azt a feladatot, amit Májer Mihály, akkori megyéspüspök kijelölt a számára. Fontos még megemlíteni a Szent Bertalan szobrát, ami itt a pécsi Széchenyi téren áll a templom mellett közvetlenül, a Bachmann Zoltán által tervezett harangtorony tövében. Ezen túlmenőleg kevéssé ismert munkája, de szintén fontos a nagykanizsai menóra, a nagykanizsai holokauszt emlékmű. Az egyetem a Rétvaldi Sándor professzor emeritusszal egy olyan kiváló és nagyon tehetséges tanárszemélységet vesztett el, aki hosszú időn keresztül művészek generációjának segített abban, hogy hiteles szakmai útra találjon. Ezért
azt gondolom, hogy mindannyian köszönettel tartozunk neki.